A plébánosunkkal, amikor először beszélgettem a betegségemről, és annak a folyamatos súlyosbodásáról, akkor egyszer megkérdezte tőlem, hogy tudom-e, hogy hányan voltak Jézusra az utolsó vacsorán. Tudta, hogy tudom, de azért ez egy rávezető kérdés volt, és hát mondom, hogy 12-en. És megkérdezte, és hányan voltak vele a Getsemáni kertbe. És hát mondtam, hogy 3-an. És megkérdezte, hol volt a többi apostol. És valójában soha nem foglalkoztam vele, nem tűnt fel, hogy ők is ott vacsoráztak együtt Jézussal, mégse voltak ott. És ugye ez a 3 apostol volt a Táborhegyen is Jézussal, és azt mondta azért, mert nem mindenkinek tud olyan nehézséget adni az életben. Tehát nem mindenki kaphatja meg azokat a kereszteket, kegyelmeket, mint a többiek. És ez egy olyan örömteli érzés alakult, hogy méltónak tartott rá, és hát nem csak így engem, a családomat, a környezetemet, hogy egy ilyen nehéz keresztet merjen nekünk adni, vagy maga az, hogy ilyen kiválasztottnak érezte magát az ember, hogy ezzel a nehéz kereszttel mit tud kezdeni, és az apostolkodáshoz visszacsatolva, ez a vágy bennem, hogy eljussak mindenkihez, ez megvolt. A mód és az eszköz nem. És mikor kiderült a betegségem, nem kellett mennem sehova, hanem jött mindenki. És megkerestek olyan emberek, akikkel én is szerettem volna beszélgetni, sőt, még sokkal többen is, és Jóisten ezt is kegyelemmé formálta, hogy igazából mindenki jött, és csak beszélnem kellett, volt lehetőség beszélni, megnyilvánulni a betegséggel kapcsolatban, elmondani, hogy ez az Isten kegyelme, hogy ez nem egy rossz dolog, ez nyilván a minden rossz a sátántól, tehát tőle fakad, viszont a Jóisten megengedi azt, hogy tanúságot tegyünk a hitünkről, mint Jobbnál is. Azt mondta a sátánnak, tehát próbálj nyugodtan, csak az életét hagyd meg. És hát mindenét elvette, és megmaradt a hite. És utána volt még nehézség, amit ki kell tálni, és ugyanezt éreztem. Jóisten adott egy ilyen szörnyű diagnózist, elfogadtuk. Sátán azt gondolta, igen, akkor amputáljuk az egyik lábát. Jó, igen, akkor legyen egy tüdőáttét. Akkor legyen gyógyíthatatlan beteg. Akkor legyenek fájdalmai. És valahogy mindig azt éreztem, hogy a Jóisten ezeket megengedi, mert tart olyan erősnek az ő kegyelme és a barátok, ismerősök imádsága által, hogy ezeket el fogom tudni viselni, és hogy családom is el fogja tudni viselni. Mert nagyon családközpontú vagyok, mindig is nagyon tudatosan voltam a családtervezéssel kapcsolatban, és a saját családomban is ez megnyilvánult, hogy az első gondolatom az volt, hogy mikor hazajöttem a diagnózissal, hogy de jó, hogy én vagyok, tehát hogy de jó, hogy velem történik. Mert ha bárki mással történt, azt nem tudtam volna elviselni. Tehát azt éreztem a mai napig, tehát azért is imádkoztam, hogy elviszem ezt a keresztet, csak mással ne történjen semmi, mert akkor összeroppannék alatta. Bár ugye Jóisten kegyelméből ez sem történhetne meg, de úgy emberi szemmel így éreztem a betegséget, és azóta is így érzem, hogy hálát adok azért, hogy ők egészségesek, és a környezetemben nincs ilyen nehézség vagy tragédia, mert mindenkinek megvannak a maga keresztjei, senkinek sem lett ettől egyszerűbb az élete, vagy nem hasonlítám senki életéhez az enyémet, hogy nekem most mennyivel nehezebb, mert mindenki mással küzd, és mindenki más mennyi erőt kap hozzá. És most azt érzem, hogy nagyon sok erőt kapok, és hálás lehetek érte, hogy ilyen barátaim és közösségek vannak körülöttem, akik ebben ennyire támogatnak. Azzal a Jánosi idézettel indítanám ezt a tanúságtételt, mikor azt mondja Jézus, hogy én vagyok az út, az igazság és az élet,
senki nem juthat az atyához, csak általam. Az úttal kezdeném. Az útat most a betegségemre értem, mert ez is az ő útja. Augusztusban egy foci meccs előtt éreztem egy ilyen fájdalmat a lábamba. Úgy voltam vele, hogy bemelegítés végigcsinálom, hogy szoktam, és hogyha nem múlik el, akkor azért pihentetem. Elmúlt, semmi gond nem volt vele. Mérkőzés végén nézegettem, nem fájt semmi. Gondoltam, egy kisebb húzódás lehetett, vagy egy pici sérülés. Korábbi sérülésnek a nyoma bemelegítés hatására elmúlt. Néhány nap múlva előjött újra ez a fájdalom, és úgy nem szerettem sose várni az én egészségügyi dolgokat, szerettem mindig egy utána jönni, hogy tudjam, hogy mi a probléma. És elmentem házi orvoshoz, reumatológushoz, végül már sportkórházban tartottam, és mindenhol azt mondták, hogy ez egy izomrost sérülés lesz valószínűleg, de nézessen meg, mert az a biztos. Én jeleztem, hogy nekem mélyen fáj a combomban, a csont környékén, ott jelentkezik ez a fájdalom, és szeretném, hogyha ezt vizsgálnák meg jobban. Készítettek egy röntgenfelvételt, amiből kimutatta, hogy egy 15-16 cm hosszan a csontszerkezetem a jobb lábamban meg van gyengülve, a tért fölött egy néhány centivel. Már kicsit ez ijesztő volt, de azt mondták, hogy ez lehet egy komolyabb gyulladás, és tovább küldtek az ortopéd klinikára. Itt dr. Szalai Krisztián vett fel mint beteget, és azon elküldött egy MR vizsgálatra, aminek az eredménye azt mutatta, hogy ez egy komolyabb dolog lehet. A gyulladás mellett felmerült már az, hogy ez egy tumornak a kezdeménye is lehet. Ezt követte novemberben egy mintavétel, ami megállapította ezt a diagnózist, hogy rossz indulatú csontrákom van. Nehezen fogadtam a hírt, de úgy sikerült egy viszonylag rövid idő alatt feldolgozni, és elfogadni, hogy hát akkor a további menet az kemoterápia, később egy műtét, ahol egy tért protézis betesznek, és majd ismét kemoterápia, és reméljük, hogy ez segít a gyógyulásban. A kemoterápiát a Honvéd Kórházban kezdtem meg, viszont sajnos nem hatott rám úgy, mint ahogy számították, és progresszió mutatkozott továbbra is a jobb combomban, rendkívül megnőtt, nagyon fájdalmas volt, nem tudtam tőle aludni, erős fájdalomcsillapítókat szedtem, és a kemoterápiát emiatt le is állították, és úgy döntötték, hogy meg kell műteni. Műtét viszont sajnos a helyzet komolysága miatt nem csak egy tért protézisnek a betételéről szólt, hanem az élet védelmének az érdekében arról, hogy amputálni kell a jobb lábamat. Megint egy nehéz hírrel kellett szembesülni. Valahogy az, hogy előtte én sportoltam és nagyon szerettem futni, rengeteget mozogtam, ez úgy elfelejtődött, mert éreztem a helyzet komolyságában, hogy ez nem erről szól, csak hogy én most nem sportolhatok többet, hanem az egy komolyabb életmódbeli változást fog hozni. A műtét előtt derült ki néhány nappal, hogy a tüdőben egy komoly áttét van, de ezt próbáltam kizárni a műtét idejére, mert úgy éreztem, hogyha ez bennem van, akkor sokkal nehezebben birkózom meg ezzel a végtagvesztéssel, egy ilyen komoly problémákat tudatába. Sikerült is egész jól kizárnom, és a műtét után kezdtem csak foglalkozni vele, hogy akkor hogyan tovább. Szerencsére a felépülés elég jól ment. 2 hét után kiengedtek a kórházból, alig vártam, hogy mankózzak. Szerencsére hamar erőre kaptam, és ez azért meghatározza a kedélyállapotomat is, hogy éreztem magam az erőt, nem foglalkoztam vele, hogy mi van bennem, úgy gondoltam, hogy megyünk tovább,
az orvosokra bízzuk, hogy milyen lehetőségek vannak ennek a leküzdésére. Nagyon sok helyről kaptam segítséget, javaslatokat, mindenki megpróbált segíteni, mit érdemes, mit nem, ami ilyenkor nagyon nehéz az embernek ennyi lehetőség közül választani. A műtét hetén, mikor befeküdtem, akkor elkezdtünk egy nagyon szigorú diétát, mert arra az időszakra nem volt más terv, amit tehetek magamért, és úgy voltunk vele, hogy ezzel nem veszthetünk, de hát ha nyerünk. Egy paleoketogén diétát kezdtem el, ami abból áll, hogy csak fehérjét, zsírt és vizet fogyasztok. Az első héten egészen jól ment, igazából azt mondom, hogy szoktam az ízeket. A második héttől nagyon nehéz lett, és szenvedtem vele sokat, de úgy voltam vele, hogy ha ez az, ami esetleg életben tart, és ez segít, akkor nem adhatom fel, és muszáj csinálni. Így nagy bőjt idején felfogtam egyfajta bőjtként, hogy akkor én most ezzel bőjtölök, és ez így erőt adott a tovább lépéshez. Nem úgy szerettem volna várni a CT eredményt, hogy ha jó a CT eredmény, akkor maradok ezen a diétán még hónapokig, ami ezért belegondolva egy nyomasztó érzés volt, de azt meg semmiképpen nem szerettem volna, hogy de jó, nem lett jó a CT, akkor most már ehetek bármit. Így eldöntöttem már előtte, hogy akármilyen legyen a CT eredmény, 40 napig kitartom ezt a böjtöt, és ha nem is a betegséget, de a lelkemet talán jobban megtisztítja. Kiskoromban mindig azt éreztem, hogy egy mélyen vallásos családnak a része lettem, és ez meghatározta a gyerekkoromat is, a templomba járás, a viselkedés, az értékrendnek a kialakulása. Nem volt mindig a legjobb gyerekek, de úgy érzem, hogy a szülői szigor, meg a szülői háttér, ami nevelt minket, még ha akkor annyira nem is tetszett, azóta ezt sokszor hálát adtunk, hogy olyan erősen és következetesen fogtak minket, és nem kallódtunk el. Nagyon sokat jelentett a gyerekkoromban a templomi családközösség, akikkel együtt nőttünk föl, korunkbeli fiatalok, nyaranta együtt táboroztunk. Ezek is meghatározó részei voltak annak, hogy benne maradjunk ebbe a vérkeringésbe. Iskolába, kerületbe jártunk, és mellette zenét tanultunk mindannyian. Mikor megszülettünk, szinte már megvolt, hogy ki milyen hangszeren fog játszani, hiszen édesapám ő zenakadémiát végzett, és ő jelenleg a templomnak a karnagya, édesanyám pedig tanítónő, és apukám révén nagyon fontos volt a zene, hogy ezt mi is megtapasztalhassuk. Én csellózni kezdtem 5 vagy 6 éves koromban. 2002. február 18-án volt az első napom a kórusiskolában. Nagyon jellegzetes volt, úgy voltam, hogy fél évkor át kell menni, mert sokkal többet ad ez az iskola, mint bármelyik másik. És tényleg egy olyan közegbe kerültem, mind tanárok, mind osztálytársak lévén, ami mai napig egy jó baráti viszonynak mondható. Már az is elmondja erről ezt, hogy most lett volna vasárnap ez a tanúságtétel, ahol az osztálytársakkal és az akkor tanító tanáraimmal találkoztam volna, és beszéltem volna nekik egy picit így a betegségemről, az azóta eltelt időszakról, és a bennem lecsapódott dolgokról így élet és vallás terén. Gimnázium után bármilyen furcsa, zenét nagyon szerettem, de rengeteget sportoltam mellette mindig, de csak hobbi szinten, mert szolfézsóval az ütötte a foci edzést, szolfézsóval kellett járni, és de gimnázium után elkezdtem focizni, ami régi vágyam volt. Ezt azóta is űztem egészen tavaly augusztusig, mikor is pont egy foci meccs előtt éreztem az első fájdalmat a lábamban, ami elindította ennek a betegségnek a kivizsgálását. Egyetemre testnevelési főiskolára szerettem volna menni, nem vettek fel, ami nagy csalódás volt. Megpróbáltam újra és újra,
és akkor harmadjára nem vettek fel, akkor már beadtam a jelentkezésemet Szegedre is, és ez egy nagyon jó döntésnek bizonyult. Ez egy 5,5 év volt, 1 év megszakítással, de az életem egyik legjobb döntése volt, és ezt is a Jóistennek az útmutatását éreztem benne, hogy nagyon szerettem volna a TF-et, kétségbe estem, hogy mi lesz, hogy oda most nem vettek föl, de valami sokkal jobbat kaptam helyette. Azóta is az egyetemről van 2 nagyon jó barátom, akikkel napi szinten tartjuk a kapcsolatot, bár az egyik Írországban dolgozik, a másik Ausztriában, de nagyon sokat. Mindig valahogy éreztem, hogyha valami nem úgy alakult az életben, hogy én terveztem, hogy én akartam, akkor mindig valami sokkal jobb jött. És akkor is már így jelezte a Jóisten, hogy jobb, ha rábízom, mert akkor valami sokkal hozzám közelebb állott fog adni, mint amire én vágyom. És ez eddig szinte mindig be is igazolódott. A szakválasztás nem volt nehéz az első körben, mert a testnevelés mellé az énekszakot vettem föl. Talán az egyetem történetében egyedülként vagyok én, aki testnevelés énekszakon végezte az alapképzést, viszont a mesterképzésre komolyabb zongoratudásra volt szükség, amihez utolérjen magam nem volt lehetőségem. Ezért úgy döntöttem, hogy felveszek egy olyan szakot, amihez nincs előképzettség és érdekel. Ez lett a kollégiumi nevelőtanár. Mint kollégistaként egy picit jobban belátni egy kollégiumnak a vezetésébe, irányításába. És mint testnevelőtanár, kollégium nevelőtanár végeztem az egyetemen 2015-ben. Kiskorunkban elég összetartók vagyunk, a sok vita, konfliktus miatt, de mindig éreztük azt, hogy egy szoros családi kötelék van köztünk. Van egy bátyám, ő 1 évvel idősebb nálam, ő szolféstanárként tanít a kerületbe, pont mikor édesapám nyugdíjba ment, az ő állását vette át. Az öcsém a Honvéd férfikarnak az énekese, mellette egy autógumis cégnél dolgozik, mint lassan helyettes ügyvezető, és vele volt talán kicsit nehezebb a viszonyom fiatalabb koromban, viszont az évek során ez rengeteget változott, és egy baráti kapcsolat alakult ki vele is. Köztünk 2 év van, ez lehet, hogy egy kicsit meghatározta ezt a viszonyt is, mint a bátyám, aki egy nyugodtabb természet, én meg az öcsém az egy kicsit hirtelenebbek vagyunk, hogy így mondjam, és van 2 húgom. Az idősebbik húgom jelenleg jelmezekkel foglalkozik a Magyar Színházban, és díszlet jelmeztervező szakon végzett, a legkisebb pedig most a Gazdasági Egyetemen tanul idegenforgalom és turizmus szakon. Ő nyelvekben nagyon ügyes, most készül a német szakmai nyelvvizsga szóbeli részére, és mindannyian így emellett a hangszer, amit említettem, hogy mindenképpen be volt osztva, hogy ki milyen hangszer játszik, és kiskorunkban volt egy kis vonós zenekarunk, először csak egy vonós 4-es, utána a kisebb húgommal kiegészülve egy kis triangulós, kerületi kimitudokkal léptünk fel így a szülők nagy örömére, mert azért ritka volt egy családból összeáll egy ilyen kis zenekar, és valahogy ezek az élmények, amiket kaptunk, akár zenei, akár családban, akár vallás, ezek így minket is mindig minél jobb összekovácsoltak. Most már csak 2 testvérem lakik itthon rajtam kívül. Én épp a költözés küszöbén voltam, amikor ez a betegség kialakult, de nem is bánom, mert ez is jó, hogy így alakult, mert itt vannak a szüleim, a testvérem, akik tudnak nap mint nap segíteni, és a másik 2 testvérem elköltözött, de gyakran látogatnak, amikor tudnak, jönnek, és így megvan ez a szeretetteljes viszony. Most az útban ott tartok, hogy orvosi szemmel a betegségem gyógyíthatatlan, és nem tudni megmondani, hogy mennyi időm van hátra. Viszont amikor ez kiderült, egy megnyugvást éreztem, mert az isteni bevetett bizalom, az a remény, amit ő táplál bennem, az viszont végtelen. Tehát az a remény az a legvégéig ott lesz. Senki nem fogja azt mondani, hogy ideig tartott az isteni remény. Innentől kezdve meglátjuk, mi lesz. Úgyhogy ez egy lelki békét is ad
a hátralévő időre, bármennyi is legyen az. És itt kapcsolnám hozzá a következő ponthoz, hogy elindítottam ezzel az idézettel a felvezetését, hogy az igazság. Mikor kiderült, akkor sok helyről hallottam, hogy ez nem igazság. Ez miért veled történik? Annyi olyan ember van, aki megérdemelni, hogy pont te. Én abszolút nem éreztem úgy, hogy ez igazságtalan volna. Pláne azt nem éreztem, hogy valakinek más embernek egy ilyen nehéz terhet kéne kapnia. És úgy éreztem, hogy a Jóisten valamit ezzel adni akar. Az elmúlt fél évben, vagy az elmúlt egy évben, már lassan mondhatom, próbáltam keresni azt, hogy mi lehet az Úrnak az akarata. Éreztem, hogy valami feladatot szeretne rám bízni, és próbáltam nyitott szemmel járni, de nem tudtam mi az. Rendszeresen jártam szentmisére, hetente többször, szentgyónáshoz, szentáldozáshoz járultam, böjtöltem, próbáltam ugye a lelki életemmel sokat foglalkozni, és emellett éreztem, hogy valamire még szükségem van a bibliaolvasás mellett, mert az volt az egy ilyen dolog, ami úgy éreztem, még szükséges lenne, de nem voltam hozzá még elég fölkészült, vagy valahogy nem jött az, hogy kinyissam és elkezdjem olvasni. De azt éreztem, hogy valamit tennem kell az emberekért, valahogy meg kell valósítanom azt, amit Jézus is mondott a tanítványoknak, mikor elküldte őket, hogy menjetek és hirdessétek az örömhírt, tegyetek tanítványommá minden népet. És valahogy volt egy késztetésem, hogy eddig talán kicsit csukott szemmel jártam, ugye elfogadtam azt, hogy vannak a környezetemben olyan emberek, akik még nem kapták meg ennek a hitnek az ajándékát, akár tágabb családban, akár barátok közt, és bár próbáltam egy picit úgy akár csak az életemmel is, de mindig megnyilvánulni ebben, de nem volt elég sikeres, vagy nem mindig úgy sikerült, hogy szerettem volna. Ennek viszont nem tudtam, hogy milyen formája van, tehát mit kér a Jóisten. Tehát menjek el és mint az apostolok, hogy zörgessek be, beszéljek a hitemről, vagy beszélgessünk a hitről, megismerjem az álláspontjukat, nem tudtam, mit fognak szólni. Azt reméltem, hogy az ajtót nem csapják rám, de hogy ez őket hogy érinti, vagy most miért jövök ezzel, hogyha eddig nem volt ez fontos, vagy mi módja lehet ennek az apostolkodásnak, így akár személyesen. Próbáltam hogy a Facebook mentes világban gondolkodni, egy személyes dologban, egy levélnek a megírásával, hogy elinduljon valamiféle kommunikáció ezek az ismerősök közt. Mikor az ember megtapasztal egy ilyen komoly betegséget, és igazából abszolút, amit ugye sokan mondanak is, de aki megélte, az pontosan tudja, hogy erre ez a legjobb szó, hogy teljesen átértékeli az életét. És egy pillanatokat kiderül, hogy mi fontos, és mi nem fontos. A kórházban, amikor bent voltam, sokan jöttek be és kérdeztek, hogy mivel segíthetnének, hoznak nekem laptopot, filmet, megosztanak, internet kapcsolatot, amennyit csak kérek, könyveket hoztak. És olyan jó érzés volt látni a jó indulatot mindenkiben, viszont ezek a földi dolgok abszolút eddigre már úgy eltávolodtak tőlem, és valahogy semmi nem kötött le. Egyszerűen csak feküdtem az ágyba, és imádkoztam. Éreztem azt, hogy ennél többet nem tehetek. Sok sportcsatornát néztem régen, foci meccseket, triatlonversenyeket, futóversenyeket. Azért általában sportban otthon voltam, és benne is kellett lennem. A gyerekek az iskolában megkezdték, hogy bácsi látta a hétvégi nagy meccset, akkor kellemetlen lett azt mondani, hogy milyen nagy meccsre gondolsz. Akár kézilabda, kosárlabda, bármi. És valahogy ezek is megszűntek. És nem azt jelenti, hogy értéktelenek lettek önmagában, hanem hogy az én helyzetemben ezek most nem fontosak, és nem visznek előre. Egy pótcselekvésnek éreztem az összeset, amellett, hogy sikerült kinyitni a Bibliát, és rendszeresen olvasni. Úgy az a lelki töltődés az, ami ezt az erőt megtartja az emberbe, meg tenni kell érte. Az, hogy itthon feküdnék és
folytatnám ugyanazt, amit eddig, de mindenki más imádkozna, az nem biztos, hogy annyi segítene nekem, mint hogyha én is lelkileg nyitott lennék arra, és én is tennék érte. Azt gondolom, hogy az imádság, amit az ember ilyen állapotban mond, vagy amit kér a Jóistentől, az talán sokkal közelebb kerül hozzá, és a betegségből adódóan érzem, hogy én közel még soha nem voltam a Jóistenhez. Volt önismerősök, megkérdezte, hogy nem félek, hogy meghalok ott a műtőasztalon. És mondta, abszolút nem, mert ha a Jóistennek ez a műtét és az ő szándéka, akkor az, ami ott bent történik, az is az ő szándéka. Tehát csak jó kezekben lehetek. És egy rendkívül jó sebészorvos, akit említettem, valamint kollégája, dr. Drajkó Balázs, ő műtöttek. A kórházban is nagyon kedvesek voltak a nővérek, és egy olyan lelki töltetet kaptam ott tőlük, ami miatt sikerült hamar elhagyni a kórházat is, ami tényleg egy nagy szó volt. A kórházból február 21-én jöttem el. Érdekes volt, hogy hétfőn úgy éreztem, hogy szükségem van, hogy elmenjek a Szentmisére, és műtét után ekkor minisztráltam először. Bennültem a sekestjébe, megkérdeztem az atyát, hogy láttam, nincs minisztrán, és mi is álltok-e? Hát azt mondtam, miért ne? Mondtam, hogy mi az, amit benn fog menni, de mi az, amit megpróbálnék. És ez pont Szent Mátyás apostol napjára esett, és az olvasmányba felolvasni azt, hogy 13. tanítványnak pont Mátyás apostolt választják ki, és ez az indítatás bennem ez itt összekapcsolódott, hogy valahogy a Jóistennek ez is egy jelzése volt arra, hogy amíg van időm, addig menni kell, és tanúságot kell arról tenni, hogy az ember hite az nem egy lábban mérhető, vagy egy betegségben, hanem pont abban, hogy ezek ellenére megmarad, és meg tud nyilvánulni mások felé azzal, hogy nem veszi el a hitét, nem esik kétségbe, hanem rábízza magát és elfogadja tőle ezt a valójában óriási ajándékot vagy kegyelmet. Úgy éreztem, hogy az életem jó irányba halad, de Jóisten, mikor oda tette ezt a keresztet, és azt mondta, hogy azt éreztem, hogy ez, amit nekem vinnem kell, akkor igazából megmentette az életemet. Mert nem tudhatom, hogy ez a kereszt nélkül mi lett volna velem. Maradok-e az ő útján, esetleg egy családi bármilyen tragédia, amit nem tudok elfogadni, megváltoztat, elkezdek inni, kábítószerezni, nem lehet tudni, hogy az ember hova vezet. Tehát az embernek merre vitt volna az útja. De egy ilyen keresztnek a tudatába biztos lehet benne az ember, hogy a jó irányba tart. És akármilyen nehéz, és viszi a keskeny úton, de úgy érzi, hogy megéri. És bár földi szemmel teljesen értelmetlen ez a betegség, tehát nincs értelme, és ahonnan kiindultunk, oda tudnám visszakötni, hogy én azt nem tudom felfogni, akinek nincs hite, nincs valami bizonyossága a túlvilági életről, a mennyországról, az egy ilyen tragédiát hogy fogad el? Nem csak a saját magáét, hanem a családtagjait, rokonait. Tehát azt gondolom, hogy a Jóisten ennyi féle embert megteremtett, aki mindenki egy csoda a saját képmására alkotva, és az ő szeretete az olyan hatalmas, hogy nem hihetjük azt, hogy erre a 60 évre megteremt egy valakit, megáld szellemmel, testtel, lélekkel, és utána azt mondja, jó, hát ez ennyire elég volt, és most tovább nincsen, hanem ennek van folytatása valahol az örök életben, ahol ez a rengeteg ember ez mind találkozik. Újra összetalálkozhat apa és fia, találkozhatunk a nagy ősökkel, akár hadvezérekkel, zeneszerzőkkel, bárkivel.
Tehát tehát Isten jó, mindenkit ott összegyűjt. Tehát senkit nem hagy elveszni azok közül, akiket teremtett. Mert mindenki külön-külön egyedi és értékes, és nincs két egyforma ember. Tehát senkire mondd azt, hogy jó, belőtt kettő van, akkor te nem vagy fontos. Hanem mindenki ugyanolyan fontos az ő szemébe. És ha és hogyha ezt meglátjuk a másik emberben, és hogy mindenkiben ott van Krisztus, így igazából feláldozva az életünket, akár képletesen, akár szó szerint egy másik emberért, akár egy feleségért, egy családért, egy beteg szülőért, azzal a saját életünk lesz sokkal értékesebb, és akkor vagyunk a helyes úton, ami az örök életre vezet. Alapvetően azért gondolom így, hogy ezt el kell mondjam, és egy kis ébresztőt vagy riadót kell fújjak a betegségem kapcsán, mert rájöttem, hogy milyen nagy jelentőségem az időnek. És úgy érzem, hogy éljük az életünket, és sokszor majdban élünk. Majd, ha meg lesz az egzisztenciám, majd, ha megszületett a gyermekem, majd, ha ez, majd, ha az majd, akkor utána lesz több időm a Jóistenre, és nem vesszük észre, hogy közben élünk. És a Jóisten az egész életünknek a részese szeretne lenni, nem csak a majd utáni időszaknak, ha megéljük azt az időszakot. Senki nem tudja, hogy a Jóisten mennyit adott neki, 2 napot, még 2 hetet, 3 hónapot. És rendkívül jelentősége vannak, hogy osztjuk be az időnket, mit tartunk fontosnak a napjainkba, és azt látom, hogy sok keresztény ember, mint ahogy én is ezt éreztem magam, picit közönyös vagyok. Eljárok templomba, imádkozom, teszek a hitemért, de ez messze nem biztos, hogy elég az Isten országához. Hiszen a Jóisten azt mondja, hogy aki megkapta a hit kegyelmét, attól számon is kéri, hogy gazdálkodott a talentumokkal. Mert ha megkaptam a kegyelmet és elásom, és a számon kérésnél azt mondom, hát ezt kaptam, itt ismerjük a történetből, hogy az nem elég. Tehát a Jóisten azért adja ezeket a kegyelmeket, hogy továbbadjuk. És ugye ott is arat, ahol nem vetett. Tehát azt várja, hogy akikhez nem jutott el a hit kegyelme. Mert pont ez a szép benne, ahhoz elvigyük. És ha leírem az életemet magamnak jó keresztényként, azzal lehet, hogy sokkal kevesebbet teszek, mint egy olyan ember, aki a hit nélkül családba születik, de megtér. Mert ő sokkal nagyobb ajándékot visz a Jóistenhez. Ott állnék előtte, azt mondom, Isten betartotta a parancsaidat, befizettem az egyházadót, eljártam templomba, nem volt vétkes misemulasztásom, és hát itt a kezem. És elszomorodik, mert azt mondja, tiszta a kezed, de üres. És azt érzem, hogy vallásos emberként nem tehetem meg azt, hogy látom, hogy mennyi ember van távol tőle, és hagyom ezt, majd mindenki megtalálja. Mert úgy érzem, hogy ez a feladatomá vált. És ez az, amit éreztem korábban is, hogy valamit tennem kell. És ez az, ami egyre erősebben fokozódott bennem, hogy valahogy megindítani az embereket, valahogy megdöbbenteni, ráébreszteni arra, hogy egyszerűen nincs időnk. És minél inkább a Jóistenre kell bíznunk az életünket, hogy nehogy késő legyen. És engem nagyon megrémisztett a betegségnél, mikor megtudtam, hogy gyógyíthatatlan, hogy vajon lesz elég időm arra, hogy akik fontosak, vagyis hát minél több embert, de elsősorban, hogy a közeli ismerettségben, a családban érzem az embernek a súlyát, hogy értük mindent megtegye az ember. És szörnyű érzés lenne azt érezni, hogy az ember, mikor ott vagyunk a végén, mindnyáján, ahol egyébként mindannyian tartunk, és valaki nincs ott. Mert ha csak egy ember hiányozna onnan, hát már az is elég nagy tragédia lenne. És minden nap azért imádkozom, hogy minden nap amennyi erőt adott a Jóisten, annyiszor tudjak megnyilvánulni róla, tanúságot tenni. Ha ez egy nap, ez egy nap. Vagy ez egy ember, akkor egy ember. Ha
kisebb közösség, akkor nekik, de úgy ez, hogy minden napért hálát kell adnom, amíg tehetek azért, hogy a lelkiismeretem tiszta legyen, hogy amit tudtam, megtettem. És igazából, hogyha nincs ez a betegség, akkor most ugyanúgy élném az életemet, mint korábban. Tehát semmi nem változott volna, és nem csak bennem, a környezetemben sem. Mikor a műtét előtti hétvégén, szombaton volt egy virrasztás a templomban, az esti mise után, és én is elmentem, bár már nem voltam túl jó állapotban, és a sekrestjében ültem. Nem nagyon mertem kinézni, mert mondták az ismerősök, nagyon sokan eljöttek. És csodáért imádkoztunk a gyógyulásomért, hogy ne legyen szükség a műtétre. Azt azért mindenkinek nehéz volt elfogadni, hogy egy sportos valaki pont egy testnőt talán veszítse el a lábát. Esetleg ezzel a hivatását. És imádkoztunk a mise végén, erőt vettem magamon, kimentem, hogy megköszönjem, és hát nehezen jutottam a szóhoz, mert tele volt a templom. És nagyon jó érzés volt olyan arcokat látni, akiket templomban még nem láttam. Akár kollégákat, barátokat, ismerősöket, zenésztársakat. És megtörtént a műtét, minden komplikáció nélkül. Majd az egyik látogatás alkalmával valaki azt mondta, hogy pedig úgy reménykedtem, hogy csoda történik. És akkor tudatosult bennem igazából, hogy a csoda az ott akkor megtörtént, amiért imádkoztunk. Csak mi emberi szemmel vártuk a csodát. Közben az Isten olyan hatalmas csodát készített elő, hogy olyan emberek léptek be a templomba, akik soha, olyan emberek tapasztalhatták meg egy közösségnek az imádkozó erejét, akik soha 2 órán keresztül ott álltak velük, és csöndben biztosítottak a támogatásukról, és ez valami fantasztikus érzés volt. És egy csodáért imádkoztunk, és közben rengeteg csoda történt. És azóta is olyan visszajelzéseket kapok, hogy kik kezdtek el érte imádkozni, akár rokonok, barátok. Van olyan fiatal házas pár is a környezetemben, akiknek kicsit nehezebb most a házassága, de írják, hogy együtt imádkoznak értem. Sokan áldozatot hoznak értem. Van, aki lemond a szenvedélyeiről. Soha többet nem játszik számítógépes játékkal. Van, aki utál futni, de miattam, mert tudja, mennyire szeretek, elkezd futni. Akár valaki az édességről, bármi apróságról. Tehát áldozatot szeretne hozni értem. Családok otthon együtt imádkoznak. Meg volt beszélve, hogy este 9 órakor minden nap imádkozunk itthon, és akkor aki szeretett bekapcsolódna. És kapom a visszajelzéseket, hogy hát ez az ismerősöm is, az az ismerősöm is. Ő is imádkozik. Képzeljem, hogy ő soha nem, most igen. Ő nagyon sok misét mondatnak értem. És ez valami fantasztikus érzés. És az egész betegségnek az értelmét ez adja meg, hogy miközben ennyien összefognak és imádkoznak értem, áldozatot hoznak. Valójában nem biztos, hogy engem, hanem a saját életüket mentik meg. És a saját életükben jelenik meg Krisztus az ima által. És ez, hogy felfoghatatlan. És ez az értelmet az egésznek. Tehát ezért megéri az egész szenvedés, mert ennél nagyobbat nem kérhetnék, hogy a Jóisten ezeknek az embereknek a lelkébe ültesse el azt az egy mi atyánkot, amit elmond esténként, mert ő annyit érez most, úgyhogy ott soha nem imádkozott. Van, aki azt mondta,
hogy hát a rózsafűszer az öregeknek az imája. Hát azt a fiatalok nem mondják, hát az nagyon monoton. Azóta minden este mondja. És hihetetlen, hogy átértékelődik az életükben az ima szerepe. Részben azért, mert tudják, hogy nekem mennyit jelent. Részben megérzik azt, hogy valaminek kell lenni, ami segít. Tehát valami közvetítő, akin keresztül ők tudnak tenni, értelmes imádkozni. És ez adja igazából ezt a nagy erőt is. Ez a sok kis csoda, ami történik naponta. És az a lehetőség, hogy erről van még lehetőségem beszélni. De amikor az ember elfogadja a halál gondolatát, hogy a Jóistennek lehet, hogy ez a célja, azután már nincs tovább miért aggódnia. Mert ha megbékélek azzal, igazából megbékélek, hát azért élünk, arra várunk, hogy vele találkozzunk. És egy ilyen a kereszttel az ember úgy érzi, hogy azért elég közel lehet hozzá. És ez egy nagyon megnyugtató dolog, hogy az ember ott áll az örök élet kapujától nem messze. És ha Jóisten magához szólítja, az is egy hatalmas öröm, de ha azt mondja, hogy még a földön dolgod van, hát az meg egy csoda. És az itt az összes imádkozónak, aki küzd értem, vagy tesz értem, azoknak mindenkinek egy csoda. Emberi szemben most úgy gondoljuk, hogy ha nem történik csoda, akkor azok az emberek, akik most elkezdtek végre hinni, imádkozni, akkor azok azt fogják mondani, hogy hát, hol volt a Jóisten, hagyott meghalni. De neki valami sokkal fantasztikusabb terve van. Tehát bármi legyen, ha ilyen áldozatot kér, akkor annak oka van. Tehát ha ez az áldozat szükséges ahhoz, hogy csak még egy-két lelket az ember megmentsen, akkor megéri. Mert kicsit azt érzem, hogy az emberből a Jóisten a betegségen keresztül is a szeretetet irányítja, és ugye aki életét adja barátaiért, abban biztos megvan a kellő szeretet ahhoz, hogy a Jóistennek tetsző áldozat legyen az. És az is lehet, hogy csak egy próbatétel, mint Ábrahámnál. Nem volt elég fogni az egyetlen fiát, akiért mennyit imádkozott, és fölvinni a hegyre, és nem pepecselt ott, hogy várt a késsel, hogy a törre, hogy hát Istenem, most mi legyen most, akkor fölemeljem, ne emeljem. Fölemelte, és odáig tartott a próbatétele. Tehát lehet az én próbatételem a utolsó néhány légzésig tart, hogy akkor is hiszünk-e, és akkor is elhisszük azt, hogy ő megteheti azt, hogy megmentsen. És hogyha nem, az pedig egy másik öröm. Mindig annak a nehéz, aki itt marad. Sosem annak, aki elmegy. Mert földi dimenzióban gondolkodunk. És nem tudjuk átkapcsolni az agyunkat, hogyha csak az örök életre terveznénk, és csak azt szerint élnénk, akkor örülhetnénk, hogy remélhetőleg van, akit már biztonságban tudhatunk, és nem kell érte aggódnunk, hogy ő ott lesz-e, hanem ő tud majd onnan imádkozni azokért, akik még itt maradtak. És ha sikerül átkapcsolni magunkba, akkor azok is meg tudnak békélni vele, akiknek nem kell ezt megélniük, ezt az elmúlást. Nyilván az ember, most mondhatjuk, hogy könnyen beszél, mert még nincs ott. És nagyon érdekes azt megélni, hogy az ember egyfolytában imádkozik, és próbál mindig minél erősebb lenni. Azért vannak itt az olyan kísértések, amik nem hagyják. És ezekkel a kísértésekkel való küzdelem, ez mindig egy picit úgy az emberbe nyomot hagy. Jön a sátán, nehéz ez a kereszt. Panaszkodjunk egy kicsit, hadd fájjon az a láb. Ez a fantomfájdalomról beszélek, ami egy jelentős fájdalmam a műtét óta. És mindig picit próbált ezt az embert, hagyjuk a böjtöt. Nem fontos azt végigcsinálni. Nincs itt a Jóisten, tehát a Jóisten is
megadja ezeket a kísértéseket, mert ezekből is áldozat születik. Tehát ezeket a kísértéseket az ember kiállja, azokkal mind csak hozzá tud tenni ahhoz a szenvedés, vagy ahhoz a nehézséghez, amit visz. És minden nagyobb értéke van egy keresztnek, bízom benne, hogy annál több emberen tud segíteni. És azt érzem, hogy akik nem vallásosak a környezetemben, de lassan ők is érzik azt, hogy valami olyan kegyelmet ad a Jóisten, ami igazából számukra is egy megdöbbentő, elgondolkodható dolog. És sokszor azt érzem, hogy ez nem is belőlem jön. Vagy hát belőlem jön, de nem mind az én gondolatom, hanem a Jóisten vagy így tevékenyen működik általam, és ez két esetben is nagyon megdöbbentett, amit tapasztaltam. Pont két atyával beszélgettem külön-külön, és mindkettő azt mondta a végén, hogy nagyon megérintette minden, amit elmondtam, és hát megdöbbentő, hogy rájuk is mennyire hat az, amit én elmondok. Ami nekem meg egy ijesztő dolog volt picit, hogy én mondjak egy papnak olyan dolgot, akár hitben, akár a mennyországgal, vagy ezekkel a dolgokkal kapcsolatban, amiről ő sokkal többet tud, mint én. Tehát, és valahogy a Jóisten ezért csak azt érzékelteti, hogy egy ajándékot kapott az ember, egy megtiszteltetés, ezt a keresztet vinni ilyen közel lenni hozzá, hogy az ember kicsit jobb barátjának érzi. És ott lehet vele a keresztúton. Azóta nekem az egyik kedvenc rózsafüzér titkom, állomásom a keresztút maga, hogy ott lehet az ember is egy picit talán foghatja a keresztnek a csücskét, és fölmehet és ott állhat mellette, és biztosíthatja a Jézus a támogatásáról, hogy egy kicsit a saját bűneit, mint hogyha csökkenthetné, a saját bűneinek a vezeklésével csökkenthetné az ő szenvedését, és ez az összes apró keresztben az emberben megnyilvánulhat, hogyha így tud rá gondolni, hogy most nehéz, de tehetek azért, aki már megváltott, és már odaadta értem az életét. Hogyha választhatok, és tudom, hogy ez lett volna a vége, akkor ez egy utólag nagyon nehéz döntés. Azt mondom, hogy nincs semmi bajom, de akkor vállalok egy ilyen keresztet. Ezt az ember így önmagától nagyon nehezen hozza meg ezt a döntést. Szerencsére nem is kellett ilyen döntést hoznom, csak idézősen elfogadni. De én azt gondolom, hogy itt a Földön tart a próbatétel. Tehát élhetek 30 évet, 50-et, 100-at. Ha itt mindent megteszek azért, hogy az itteni embereket szolgáljam, és a családomat, a barátaimat, tehát mindenkit próbáljak picit megkönnyíteni az életét, és segíteni elvezetni őket az örök életre, akkor abban nyilvánul meg az, hogy a végén mind oda tartunk, és nem kell sietni, és én sem érzem azt, hogy sietnék, de a jelenlegi helyzetben úgy érzem, hogy a Jóisten egy picit megsürgetett azzal, hogy egy picit, mintha végessé tette volna. Tehát, hogy számszerűsíthetővé tette a napjaimat. És bennem így sokkal gyorsabban átkapcsolt az, hogy nincs időnk, nem lehet várni. Az ő jövetelét várni nem ugyanolyan, mint egy pizzafutárt várni, úgy kell várni, mint a legkedvesebb vendéget. Mikor már kitakarítottam 3-szor, nézem az oldalt, tudom, hogy mindjárt itt van, de azért még portörlök, még akkor letörlöm az asztalt, mindenre székeket megigazítom. Tehát, hogy úgy várni őt, hogy akármikor, mikor megjön, akkor az egy óriási öröm legyen, és legyünk hálásak mindenért, minden napért, amit kapunk. Én most különösen hálás vagyok minden nap végén, hogy ezt a napot még megérhettem. Nem tudom, a többi nap hogy lesz, de hogy tehettem egy picit, még egy picit, és Isten, úgy érzem, van erőm, úgy érzem, feladatot adsz, úgy érzem, hogy ha most meggyógyítasz, akkor egy ilyen látható jelként sokkal jobban tudnál hirdetni a te dicsőségedet, de ezek továbbra is csak emberi dimenzióban lévő gondolatok, és hálát kell adni
minden nap azért, amit kapunk. Sokszor elfelejtjük azt az imádkozásnál, mindig csak kérünk és elfelejtünk hálát adni. És most próbáltam megfordítani, hogy minden imát hálával kezdjek. Születhettem volna fél lábbal. Egész más lett volna az életem. De most 31 éves koromra ugyanott lennék. Meghalhattam volna a műtőasztalon. Beteg lehetne egy testvérem, családtagom. Lehetnék munkanélküli, hajléktalan. De van mit ennem, van egy szerető családom, van hol laknom. És ezek olyan apróságok, amikre egy ilyen betegségbeni közben gondolkodás és ráébredés az embert elgondolkodtatja, hogy mennyi mindenért küzdök és hajtok, és még ez kell, és az megvan, akkor kell egy jobb, kell egy másik, egy jobb autó. Közben azt megint kizárjuk ebből a világunkból, hogy ami nekünk fölösleg, azt a másiknak is adhatnánk. És elfelejtünk alapvető dolgokra hálát adni. És ha minden este lefekvésről csak eszünkbe jut 3 dolog, amiért hálát adhatunk, szerintem az már felemeli a lelkünket, egy picit a Jóisten is közelebb érzinek, közelebb kerülünk a Jóistenhez, és hálaadással kezdem, hogy köszönöm, hogy ma tudtam tanulságot tenni, köszönöm, hogy ilyen jó idő van, köszönöm a friss levegőt, azt, hogy ennyi emberben elindíthatott valamit ez a betegség, és a Jóisten viszont minden háláért, minden köszönetért bőségesen megfizet, és azt mondja is, hogy kérjetek és kaptok, de ne felejtsünk el soha hálát és adni érte, amit kaptunk. Ugyanúgy, mikor azt kérjük, hogy segítsen ki egy nehézségből, akkor átadjuk neki a volánt, kikormányoz minket, azt mondjuk, jó, köszi, nem már tudok, köszi, nem már menni fog. Nem fog menni. Az ember újra és újra el fogja követni azokat a hibákat, amíg nem tudja azt mondani, hogy Jóisten, tiéd a volán, enyém az anyósülés. És mindent megteszek, ami tőlem telik, de te vezesd az életemet. Akkor lehetek benne biztos, hogy jó irányba megyek, és elérem az üdvösséget. Ez a legutóbbi kis csoda, ami történt. Öcsém ment focizni, és kérdezte, hogy kölcsön tudnám megadni a focicipőmet az egyik barátjának, akit most hívtak, de nincsen focicipője. Hát no, persze, nyugodtan vigye el, mondom, ha jó a méret, mondom, akkor tartsa meg. Nekem most nem lesz rá szükségem. És foci végén kaptam egy üzenetet a sráctól, hogy köszönöm szépen, pont jó a cipő, és szuper jó volt, és nagyon köszöni, hogy neki adtam. És írtam neki, hogy hát, hogyha esetleg kell másik teremcipő, vagy füves cipő, mondom, azt is szívesen, mert körülbelül hasonló méretben van. Mondta, van minden, csak egy ilyen cipő hiányzott, nagyon kényelmes, sok gólt fog benne rúgni. Örültem neki, hogy segített rajta. És nem tudtam, hogy vallásos-e a fiú, nem. Majd visszaérkezik hozzám egy messenger üzenet. A fiúnak az anyukája levelezett a lányával, és kiderült, hogy nem tudom, hogy mennyire volt ennek a hatása, de bízom benne, hogy egy picit benne volt. Azt mondta, hogy anya, menjünk el vasárnap misére. És közben a fiú ateista. És ez egy cipő, egy focicipőnek talán én azt éreztem benne, és át tud törni, át tud szakítani olyan gátat az emberbe a szeretetnek a megnyilvánulása, vagy így az önzetlenségnek. Tehát azért gondolom, hogyha minden emberhez legyen egy-két jó szavunk, egy pozitív gondolatunk, mert nem tudhatjuk, hogy mit indít el benne, és ez is valami fantasztikus érzés volt, és azt gondolom, hogy nap mint nap történnek ilyen csodák, csak nem vesszük észre, mert teljesen más dimenzióban jár az agyunk napról napra. Édesapámnak a családja, 10 vannak testvérek, és hál' Istennek mindenki
él még, és édesem még 3 vannak, és apukámnak az apukája a nehéz időszakban is küldte a gyerekeket misére, támogatta őket, a fiúk a piaristákhoz jártak, a lányok a patronába, és egyszer a főnöke behívatta a nagypapámat, és megkérdezte tőle, hogy János, árulja már el, hogy a jelenlegi helyzetben nem nehéz megküzdeni a hitével. És a nagypapám azt mondta neki, hogy ugyan nehéz megküzdenem a hitemmel, mint önnek a hitetlenségével. Tehát azt gondolom, hogy az ateisták, amikor ugye valamit tagadnak, akkor talán valahol tudomásul veszik, hogy van valami, amit tagadnak. És ez sokszor már, tehát hogy ez valahol egy kiinduló pont is lehet. Ha bármi átfordítja az életüket, egy tragédia, egy nehézség, azt hiszik, már csak van kapaszkodni kéne, és rájönnek, hogy csak abba kapaszkodhatnak, amit eddig tagadtak. És nagyon nehéz a helyzet, mert sokszor egy vallástól csak kicsit eltévedett embert sokszor nehezebb visszafordítani, mint egy ateistát meggyőzni arról, hogy Isten valahol mégis létezik. És azt gondolom, hogy mindkét irányban olyan szeretettel kell állni hozzájuk, és azt gondolom, hogy bárki veled beszélt, hogy az ember szeretetet érzi, az egyszerűen áttöri a páncélját. Tehát egyszerűen a teljesen önzetlen, szívből jövő szeretetre egyszerűen tudnak mit kezdeni. Mert nem tudja hova tenni. Azt gondolom, hogy ez idióta. Ha most vertem másodszor arcon, aztán még mindig itt mosolyog. Tehát, hogy egyszerűen felfogja azt, hogy itt valami felfoghatatlan dolog van, aminek ő nem van részese. És sokszor nem tudjuk, hogy hogyan, de valahogy mégiscsak esetleg eltalálnak oda. Nekem egyik legrosszabb tulajdonságom a hirtelen haragúság. Mindig is ez volt az, amit a leginkább kellett küzdenem ellene. Mindenbe szerettem beleszólni, okoskodni, amelyhez nem értek, arról is volt véleményem. Majd én elmondom, hogy mi a tuti közben. Nem én voltam a legkompetensebb, és azt hiszem, nagyon sok kapcsolatomnak ártottam ezzel baráti kapcsolatokban, hogy nem voltam elfogadó. És nem tudtam elfogadni, hogy más véleményem valaki. Sokszor pont a katolikus hit miatt. Sokszor azt éreztem, hogy ha valakivel nincs meg ez a katolikus meggyőződés, azzal nem tudok igazán őszinte barát lenni. Nem tudunk olyan jól összebarátkozni, ha kicsit más véleménye van, más hite van, mert hol a közös pont? Nem akarom győzködni, ő se győzködjön engem. És nagyon érdekes volt ezt megtapasztalni, még a betegség előtt, hogy ezek a nehézségek fönnállnak. És valahogy így a betegség előtt, mikor született bennem az apostolkodásnak a vágya, akkor volt egy ilyen, az elmúlt egy évben nagyon erős ilyen önismereti érzésem, hogy egyszerűen elkezdtem tudni gyomlálni magamat, hogy az önzést, az egoizmust, a hirtelen haragúságot, az elfogadást. Azt hiszem, hogy nagyon sokszor empatikus voltam. Tehát néha túlságosan is, de emellett azért sok olyan hibám volt, ami viszont nem engedte kellően úgy érvényre juttatni azokat a jó tulajdonságokat, amiket viszont úgy meg szerettem volna mutatni, de a betegség ezeket abszolút letörte bennem, ezeket a gátakat, falakat, amiket az élet és a bűneim építettek. És azt érzem, amikor az ember a bűneitől minél inkább meg tud szabadulni, akkor lesz tudatában csak annak, hogy valójában mennyi mindent kéne még a lelkéből tisztítania, hogy tényleg egy önzetlen szeretet nyilatkozzon meg belőle, ami másoknak is a hasznára van. Az a kérdés fogalmazott meg bennem, amit most bárkinek föltennék, és hát ha elgondolkodtatja, hogy mit tennél, hogyha Jóisten azt mondaná,
holnap reggel, hogy a holnapi az utolsó napod. Mi az, ami fontossá válna? Mi az, ami a hirtelen sok hatás alatt megfogalmazódna benned, hogy mi az, ami számít. Kössek gyors egy életbiztosítást. Fene egye meg, tegnap vettem meg álmaim autóját. Mi lesz most a előre betervezett dolgaimmal? És azt gondolom, hogy ha az embernek van arra ideje, hogy elmenjen Szent Misére, vagy Szent Gyónáshoz járuljon, áldozzon, és este megölelhesse a szeretteit, és esténként le tud úgy feküdni, hogy azt érzi, hogy a lelke rendben van, mondják is mindig, hogy haraggal ne feküdjünk le, akkor nyugodtan várhatjuk azt az utolsó napot is, mert bár egy napot felkészülni rá rendkívül nehéz, én ezért hálát is adok, hogy ezt a kegyelmet megkaptam, nagyon sok minden mellett, mert nem tudhatjuk, hogy kinek mennyi ideje van hátra. És aki azt mondja, hogy majd, az már elkésett. Mert a most van, a mostban kell élnünk, és most kell elkezdenünk az életünket a jó irányba fordítani, ha eddig nem abba az irányba mentünk. És ha jó irányba mentünk, akkor nehézség akár kereszteket vállalni, amit a Jóisten. Vannak olyan keresztek, amiket lehet választani. Elmegyek-e időseket látogatni, vagy nem megyek el? Elmegyek-e bevásárolni a nagyszüleimnek, vagy nem megyek el? Van olyan kereszt, amit nem választhatunk. Csak elfogadhatjuk, vagy háboroghatunk ellene. De az is kevés elfogadjuk, mert ha nem szeretetből viseljük, és nem ajánljuk fel valakiért, akkor duzzogva visszük, és nem érjük el vele azt a célt, amekkora eredményt el lehetne vele érni. És fontos minden tudatosítani, hogy hova tartunk. Próbáljunk elszakadni, amennyire lehet a földi dimenziótól, attól függetlenül, hogy természetesen az embernek van felelőssége a családja iránt, dolgozni kell. Nem bűn az embernek, hobbija van. Bármi más, csak az, hogy Jóistenre is legyen legalább annyi ideje, mint ami a többi más dolgára. És nagyon fontos a jelenlegi helyzetben a családnak a jelentősége, mert a Jóistennek a számára legkedvesebb a hívő ember, mert ugye egy hívő család, ahol a család akár együtt imádkozik, és ezek az egységek azok, amik megtartanak majd a nehézség idején, mert a sátán ezeket támadja majd a legjobban. Mert egy vallásos család, aki összetart, annál nagyobb ellensége neki nincsen. Akik kihullanak esetleg, kicsit eltávolodok a hittől, egy nagyszülő, egy unokatesó, egy testvér, azoknak nincs kapaszkodójuk a nehézségek idején, és bennem is ezért fogalmazódott meg ez, hogy azok a családtagok, akikkel régen beszéltem, velük fölvenni a kapcsolatot, újra összehozni a családot és megerősíteni, amíg nem késő, mert sok jel arra utal, hogy tényleg talán mondhatom én is, hogy a végső időket éljük. Nem tudjuk, hogy Krisztus eljövetel, amikor lesz 2 év múlva, 10 év múlva, de ne érjen senkit készületlenül, és ezért bízom benne, hogy ha egy picit mindenki elgondolkodik rajta, hogy újra felállítja a fontossági sorrendet az életébe, és megpróbál másokért élni, akkor megtapasztalja azt, hogy mennyire könnyebb és boldogabb lesz az élete, és akkor biztosan tudhatja, hogy jó irányba tart. Egy idézettel szeretném ezt a tanúságtételt lezárni, melyet édesapám küldött át nekem 1-2 hete, szintén csak azért, hogy erőt adjon, és erőt meríthessek belőle, és ahogy egyre többször elolvastam az idézetet, egyre inkább egy ilyen összefoglalójává vált a jelenlegi helyzetemnek, a jelenlegi gondolataimnak az idő kérdésével kapcsolatban, és a Jóisten tervénel kapcsolatban, hogy mit is tervez velem. És ezt így Szent Pál fogalmazta meg,
ami az én, kicsit mondani, nem a hitvallásom, de az én meggyőződésemmé is vált. Hiszen számomra az élet Krisztus, a halál pedig nyereség. Ha meg tovább kell élnem, az gyümölcsöző munkát jelent. Nem tudom tehát, mit válasszak. Mind a kettő vonz. Szeretnék elköltözni, hogy Krisztussal egyesüljek, mert ez mindennél jobb volna. De hogy értetek életben maradjak, arra nagyobb szükség van. Ebben a meggyőződésben biztosra veszem, hogy megmaradok, sőt előrehaladástokra és hitből fakadó örömötökre maradok meg, mindnyájatok javára.